DJ pultra cseréljük, ugyanis 11 évesen a DJ pult mögött érzi otthon magát DJ Zente, akivel nem sokára természetesen beszélgetünk is, de most a DJ pult mögött mutatja meg nekünk tehetségét. DJ Zentének, nagyon szépen köszönjük. Még csak 11 éves vagy, Zente, és azon gondolkodtam, hogy mit hallasz a fülhallgatóban. Fanniban egy csomó kérdés felmerült, amire egyikre se tudtam válaszolni. Csak a zenét? Igazából olyan dolgokat hallok, amiket ti nem, mivel van olyan zene, amit ti nem halltok, és én akkor tolom föl. Aha. Mert így tudom igazítani fülben, hogy összeijön a két zene. Értem. Tehát akkor te nem is azt hallgatod igazából, ami éppen megy, hanem annak már a végéhez próbálod hozzáigazítani az új zenét? Jól értem? Igen. Na, akkor most taníts meg minket, megtudtuk, hogy mi történik a fülhallgatóban, de valamit taníts nekünk. Itt? Én ezt már régóta ki szeretném próbálni, mutatom Zente. Ezt megcsinálhatom? Mi történik, hogyha ezt csináljuk? Igazából próbáld ki. Erre. Igen? Nem szól. Igen. Így gyorsítod. És így kevered át lassítod. a zenét, egyik zenét a másikra? Ez a lényege, hogy a fülemben ezzel igazítom a dolgokat, hogyha csúszna a két zene, akkor ezzel tudok igazítani, hogy... Kicsit lelassítod, és akkor mondjuk így felé fűjön. De ehhez nagyon komoly hallásra van szükség, olyan dolgokra, amit mi tényleg nem hallunk. És ezek mit csinálnak, ezek a gombok? Ezek nem annyira fontosak. Ezek nem fontosak, jó? De én fontos. A legfontosabb, ez a kettő az indítás gomb. Igen. Ezzel elindítod a zenét. Fölötte van a Q gomb, aminek az a lényege, hogy a elejére vagy a végére tudsz lépni ennek a gombbal a segítségének. Ezzel fel tudom tolni a zenét, mondjuk, hogy így fel tudom tolni a zenét. Ez a basszus, ezzel tudom átváltani a basszus, hogy így leveszem a basszust, vagy felrakom rá. Na várjál, akkor nagyon sok Zente, indítsd el a zenét, igen. És aztán csináljuk azt, hogy én is megnyomok egy gombot, meg aztán a Fanni is megnyom egy gombot, te mondod meg, hogy melyiket, és rakjunk össze együtt egy ilyen valamit. Mit csináltuk volna? Na, mit szólsz? Meg tudjuk csinálni szerinted? Meg, szerintem. Jó, na mutasd, mondjad, mit kell csinálnunk. Mutatom. Oké. Ezt kell tekernem. Itt látod Én egyébként már ezen a sem zenéket? igazodni kell egyébként. Hát igen. Aha, ja, látom. Szóval igen. az a lényeg, hogy most itt fog szólni a zene, és hogy van egy igazából a lényeg az, hogy majd ezt kell majd megnyomnod, igen. Mikor mondom, hogy most. Igen. És majd mondom, hogy mikor kell ezt lehúzni. Jó, oké. Nehezebb tanítani, mint csinálni. És akkor én is csinálok egy kicsit belőle, jó? Jó. Hogy akkor... Addig nem nyúlok hozzá, majd csak ha szólsz.
Szólj, ha Még mehet. nem. Mert megnyomtam? Igen. Ja. Nagyon érzékeny. Fanni, tényleg. Nézést kérek. Rosszalkodok itt a Már én túloldalon. elveszítettem, hogy melyik. Most! Szép. De én nem hallottam semmit. És kell hozzá a tánc is, Fanni. Én csak táncolni tudok, te nyomkodod? És nekem még nem kell. Ja? Elnézést. Úgy csinálom, mint a csinálnám. Várjál. Jó, aztán van. Ajaj. Ezt lehet tekergetni? Nem. Várjál, ne nyújj bele, most én jövök. Bocsánat. Szólj, ha mehet. Várjál. Várok. Nem volt jó. Nekem marad a háttértápos szerepe. És majd... Sőt, ezt húz föl, ezt. Majd mikor mondom, a feléig idáig, jó? Lassan. Hajrá! Lassan. Mehet, gyorsabban. Jó, kész. Szakmát váltasz? Jó, szerintem. Köszönjük szépen. És még ezt gyorsan le. Most. Kész. Jó, köszönjük szépen, Zente. Figyelj, csücsüljünk le, mert még egy csomó kérdés felmerült bennem. Nem lehet csak úgy abba hagyni, nyilván ezt nem kapcsoljuk csak de ki úgy. Zente egyébként ez Csücsülj már le. egy professzionális eszköznek számít, vagy DJ pultnak, hát már Neked nagyok nem is úgy tűnik. ezt használják. Ez már egy jobb fajta, egy ilyen közepes szintű, vagy egy kicsit jobb. És miért szereted ezt? Miért ezt választottad? Vagy mi ebben a pultban a legjobb, ami szerinted nagyon, nagyon könnyűvé teszi, hogy tud keverni a zenét? Igazából mindegyik pult másért jó. Ugye nekem most ez a harmadik pultom, mert volt egy kicsi, aztán egy nagyobb, és még nagyobb. Ez most a harmadik. És itt például az a jó, hogy van egy kijelzője, és nem kell mellé laptop, pendrive-val működik, és igazából minden gomb kézre való. Zente, hogyha bocsáss meg, ha elfogadsz tőlem egy bókot, én nekem azt tetszett nagyon. A tanácsot, Ja, hát a Krista. tanácsot az nem. Nagyon jó volt a zene egyébként, ez nagyon tetszett. De hogy tök jó volt az, hogy teljesen beleéled magad, és hogy látszik, hogy ez neked egy nagyon otthonos terep, és hogy az attitűd is megvan hozzá, és hogyha jól tudom, akkor Siófokon a plázson is felléptél már, de hogy ma este például Balatonfüreden találkozhatnak veled, akik szeretnének bulizni a Igen. zenédre? A Kokomóba. És milyen műfajú dalokkal készülsz erre az estére? Igazából ott inkább Afro House, meg ilyen Lighthouse zenéket fogok ott játszani, de más helyeken meg szoktam sokkal erősebbet, melodic technót, vagy még sorolhatnám, erősebbet technót is szoktam nagyon néha. És ilyenkor előre egyébként legyakorlod ezeket a zeneváltásokat, vagy ezért hagyod magadnak, hogy egy kicsit spontán Figyeled a közönséget. legyen? Hát igazából mindkettő. De nagyon kell őket olvasni, nem? Hogy táncolnak, hogy mit szeretnének, mennyire Hát indul be a igazából buli. otthon már elkészítem előre a szettet, ugye, és hát annyi, hogy nagyon kell figyelnem a többi részben, amikor lejátszom a szettet az emberek előtt, és nagyon kell figyelnem, hogy az emberek jól érezzék magukat. Ki a példaképed? Itt Magyarországon Magtó Peti, vele már találkoztam is, nagyon bírom őt, és Andrew Boy, Akivel zenélhettél is? igen, ő most jelenleg mentorál engem, és őt nagyon bírom, nagyon jó zenéket játszik. Tavaly pedig a 10. születésnapodra egy DJ tanfolyamot kaptál, az volt az ajándékot. Most pedig akkor Andrew Boy az, aki tanít. Mi az, amit még szeretnél tanulni, vagy akitől még szeretnél tanulni? Igazából, hát nem tudom. Az a lényeg, hogy Jó. igazából mindig az a lényeg, hogy a DJ-zésben mindig lehet tanulni. Mindig újat kell tanulni, mert mindig jöhet váratlan, és mindent tudni kell. És figyelni kell az új dalokat is? Igen. Mindig ki kell választani zenéket. Újakat kell, mert nem játszhatod ugyanazt. Csak egy színpadot mondj, vagy egy fesztivált, ami az álmod lenne, hogy ott egyszer DJ-zhess. Többet is tudnék mondani. Akkor többet is mondhatsz. Tomorrowland, Pacsa, Universe,
És még sorolhatnám. Azt kívánjuk neked, hogy ez mind valósuljon meg, és És- utána is beszélgethessünk És majd hogyha veled, így alakul, Zente. akkor ott leszünk, és tuti, hogy az Csápolunk. első sorban fogunk Vagy csápolni. besegítünk, nem? Azt mondjuk, attól megkímélünk. Köszönjük Zente, szépen, Zente, és nagyon nagyon sok köszönjük. sikert kívánunk neked a továbbiakban Én is. köszönöm. Most pedig egy